köszöntünk ezen beszélgetésünk újabb alkalmából, amikor leülök édesanyámmal, Tündével, és megbeszéljük az életünket, a múltunkat, és abból próbáljuk levonni a tanulságot. Üdvözöllek, anyu! Szia! Az első beszélgetésünket úgy zártuk, hogy volt benne egy pár kérdés, amire azt ígértük, hogy válaszolni fogunk e beszélgetés során. Az első dolog, ami engem megragadott, az az volt, hogy azt mondtad a vége fele, hogy nem számít és nem szükséges, hogy a társad megváltozzon, attól függetlenül meg tudod tapasztalni a mentális stabilitást, és az életedben stabil helyzet lesz. Bontsuk ki ezt egy picit, hogy az emberek, tudom, hogy mindenki küszködik ezzel, mindenki tudja, hogy az életében történik egy olyan váratlan pillanat, és egyből felborul minden. Beszéljük meg, hogy lehet ezt elérni, hogy lehetünk függetlenek a másik társunktól, vagy az embertársainktól. Hát ez egy érdekes téma. Mindenki úgy gondolja, hogy független a házasságba. Vagyis ha felteszed a kérdést, hogy miért mész férjhez, akkor azért megyek férjhez, hogy boldog legyek, és nem képzeli senki azt, hogy egy óriási függőségnek néz elébe ezzel a lépéssel. Vagyis attól a perctől abszolút függőségbe fogsz élni, ahogy házasságra lépsz. Csak házasságban, vagy már függőségben, vagy már előtte elkezdődik? Előtte már ott van a függőség, mert szülő-gyerek kapcsolatokban is ott vannak a függőségek, de ez tehát hangsúlyozottabb lesz a párkapcsolatban. Már nem azt teszel, amit szeretnél, nem oda mész, ahova akarsz, tehát függsz valakitől egyfolytában, és ha nagyon szeretnél megfelelni a másik személynek, akkor abszolút azt fogod tenni, amit egyébként te nem akarsz. És akkor benned egy ilyen feszültség, frusztráció jön létre. Említetted, hogy az emberek azt hiszik, hogy függetlenek. Így van. Talán lehet az is, hogy az emberek ezt meg akarják őrizni, a függetlenségüket, és ezért nem házasodnak a fiatalok újabban. Egészségtelen függőségben lenni, vagy ez a függetlenedés, ez egy rossz dolog, jó dolog? Hogy kell megélni ezt a dolgot? Hát a függőség maga az senkinek sem tetszik, főleg az emberektől való függés. Tehát mindenki szabadságra vágyik, már a gyerekek is szabadságra vágynak, azért nem szeretik, hogy a szülők irányítsák, szülők megmondják nekik, parancsoljanak nekik, ezt kell tenni, azt kell tenni, ide menj, oda menj. Tehát, hogy abszolút ez nem tetszik a gyerekeknek. Mindenki szabadságra vágyik, de ugyanakkor nem veszik észre, hogy igazából függetlennek lenni nem lehet. Emberektől igen, de a szeretet forrástól az abszolút függőségbe kell lenni a szeretet forrásunktól, ami az Isten ebben az esetben, hogy próbálom egy kicsit megmagyarázni. Ha az Istentől függsz, az egyetlen szeretet forrástól, akkor szabad vagy a többi embertől. Ha nem függsz az Istentől, akkor mindenki mástól fogsz függeni. Tehát a függőség akkor azt jelenti, hogy te attól elvársz valamit. Abszolút. Tehát akitől függsz, attól óriási elvárásaid vannak. És pont ez hozza a képbe a szenvedést. Tehát te elvársz, és az a személy nem tudja nyújtani neked azt, amit elvártál tőle, és akkor kiábrándulás, csüggedés áll fenn minden esetben, kiábrándulás. Jó is, hogyha a függőségünket, vagyis attól, akitől függünk, kicseréljük a Jóistenre,
ebben az esetben, ahogy mondtad. Hogy fog kinézni az a kapcsolat? Vagy milyennek kell elképzelni ezt az egészet? Hát azt úgy kellene inkább, hogy gyakorlatilasabban magyarázzam meg. Úgy kell elképzelni a kapcsolatainkat, hogy mi egy ilyen csőrendszer vagyunk, aminek van egy bemenete és van egy kimenete. Ezt avval tudnám hasonlítani, vagy magyarázni, hogy minden, ami bemegy ebbe a csőrendszerbe, ki is megy. Talán erről beszéltünk is már a múltkor. És ha a bemenetemnél az a személy van, aki egy tökéletes, és tökéletes szeretettel rendelkezik, az önzetlen szeretettel, akkor minden, ami bennem, rajtam átfolyik, az ugyanaz lesz, mint ami bement. Vagyis az megy ki majd belőlem, mint ami bement. Tehát az isteni szeretet. És ha a kimenetnél a családom többi tagja van, például férj, anya, gyerekek, akkor mindenkit tudok avval az önzetlen szeretettel szeretni és elfogadni. Igazából ez az ideális, mert ebben a pillanatban teljesen szabad vagyok a családtagjaimtól. A szabadság abban mutatkozik be, hogy hozzunk egy példát, hogyha a férjed mérgesen hazajön, például, akkor te, ha független vagy, akkor nem veszed át azt a lelkületet. Abszolút. Tehát azonnal arra gondolsz, mivel az isteni önzetlen szeretethez vagy kapcsolódva, akkor azonnal arra gondolsz, hogy szegénynek nehéz napja volt, vajon mibe segíthetnék? Tehát akkor ez már egy gondolat, ami azt mutatja meg, hogy a forrásod nem ember, hanem a Jóisten. Mindig abból tudod eldönteni, hogy hova voltál csatlakozva, vagy milyen forráson vagy, ahogy viszonyulsz az embertársaidhoz. Tehát, ha türelmetlen vagyok, ha nyugtalan vagyok, ha ideges vagyok, ha elvárásaim vannak az emberektől, akkor azonnal tudom, hogy a forrásom az nem jó. Tehát nekem vissza kell szaladni, vagy oda kell menekülni, ahol az igazi forrás van, az isteni szeretet. Jó, és akkor hogy lehet megtartani ezt az egyensúlyt? Mikor például vannak olyan kapcsolatok, ahol a férfi egy kicsit mérgesebb, vagy a nő egy kicsit gyorsabban reagál le dolgokat. Hogy lehet megőrizni ilyen helyzetben a nyugalmadat? Mi az a folyamat, ami végig kell menjen benned, vagy bennem, hogy higgadtak maradjunk, és tényleg azt tapasztaljuk meg, hogy nem embertől függünk, hanem az Istentől, egy magasabb hatalomtól. Igen, hát azt ígértük, hogy nagyon gyakorlatiasak leszünk ezekben a beszélgetésekben, úgyhogy itt egy konkrét témára fogok kitérni, egy konkrét helyzetre. Tehát a mi családunkban apu mindig a nyugodt, aki későn lesz kész, mikor el kell indulni valahova, mindig várni kell utána, és általában vagy utolsó percen érünk oda, vagy elkésünk mindenhonnan. Na ez egy óriási stressz helyzet volt, amit tudod a családban mindig, és most ezt a helyzetet bontsuk ki egy kicsit, tehát hogy elemezzük, hogy ebbe a helyzetbe én hogy kell viszonyuljak, mire kell gondoljak, mikor jön a stressz helyzet, mikor nézek az órámra, megígértem valakinek, hogy pontos időben ott leszek, nem rajtam múlik, én várok készen az autóba, be vagyok ülve már 10 perce, és ketyeg az óra, és még mindig nem indultunk el. Tehát ez egy nagyon gyakorlati példa, úgy gondolom, amire ha kitérünk, akkor az emberek megértik, akik nézik, a nézők, hogy ezekkel hogy küzdünk meg, hogy harcolunk meg a mindennapokban. Mert ez egy olyan helyzet, amit 36 éven keresztül próbáltam megváltoztatni aput. Tehát hol cirkusszal, hol szép szóval, hol leszálltam, visszajöttem hol haza. Hol elindultál más autóval. Hol elindultam más autóval. Hol egyszerűen levetköztem, mikor már ott volt az indulás. Tehát, hogy mindenféleképpen megpróbáltam, és nem működött. És mindig kinek okoztam bajt ezzel a helyzettel.
Saját magamnak. Tehát legelőször is magamnak. Tehát a gondolatokon keresztül, hogy nem törődik, nem érdekli, az én munkám nem fontos, az én időm nem fontos neki. Tehát ezekkel a gondolatokkal mélyre vittem magam. Na most, ebben a helyzetben, ha én a jó forrásra vagyok csatlakozva, és úgy áll elő ez az élethelyzet, ugyanaz a szituáció. Mert az nem, tehát elkerülhetetlen, nem változik meg a másik. Tehát én nem várhatom, hogy a másik megváltozzon. Várhatom, csak ha nem fog megtörténni, akkor hogy reagálom le? Ez a kérdés. Tehát várhatom, és remélhetek egyfolytában. De mi történik, ha nem változik meg a helyzet? Az élet megy tovább, hogy oldod meg? Ez a kérdés. Na most, ha én a jó forrásra vagyok csatlakozva, vagyis én... önzetlenségben nézed ezt a dolgot. Abszolút, de reggel korán már egy gondolattal indulok neki a napnak. És ez a gondolat az, hogy a Jóisten előtt eldöntöm, hogy Istenem, ma nem rólam van szó. Én ma a te szolgálatodban szeretnék állni, és minden, ami fog jönni ma, ami fog történni velem ma, azt úgy szeretném kezelni, ahogy te kezelnéd. Végül is akkor elismered reggel korán, hogy te a jóisteni vagy, bármi jön, az meg van mérve, semmi nem történik véletlenül. Abszolút. Tehát, hogy én egy teremtett lény vagyok, vagyis a Jóistennek a gyermeke. És elismered, hogy valaki, egy felsőbb hatalom, azt megmérte és látta előre, és tudja, hogy az úgy fog történni. Abszolút. Gondolom, hogy ez egy nyugalmat is ad úgy nekünk. Én is itt tapasztalom, hogy ez tényleg egy olyan nyugodtságot ad, hogy bármi váratlan dolog történik az életemben. Az első dolog, ami beugrik, az az, hogy nincs véletlen. Abszolút. És ez egy nyugalmat ad. Egy olyan nyugalmat, amit ezelőtt tudom, hogy milyen volt, mert pánikbeteg voltam és problémáim voltak, de majd beszélünk erről egy másik beszélgetésben. De hogy azóta, mióta ezt letisztáztam magamba, és erre nevelem magam, mert végül is ez egy feladat, amit mi kell csináljunk, amit meg kell tegyünk, hogy neveljük magunkat erre a gondolkozásformára. Igen, tehát ez az első gondolat, hogy én teremtett lény vagyok, bármi történik, az azért történik. A javamra. Tehát Isten nevelni próbál engem, és biztos, hogy kellemetlenségek jönnek aznap, tehát a nap folyamán, és de ha én nyitott szemmel vagyok, akkor az egész helyzetet így tudom kezelni. Például készülünk valahova, akkor én segítőtárs vagyok, és nem azt lesem, hogy na, ugye megint el fog késni, tehát már így állok hozzá, nem szólok semmit, várom, hogy lesz, hanem megkérdezem, hogy miben segíthetnék neked. Elővehetem a ruháidat, kikészíthetem a dolgokat. Megmondja, hogy segíthetek, vagy nincs szüksége a segítségemre, és én ezzel letudtam, attól függ, hogy mit kér, mibe segítsek, megteszem szívélyesen, és ezzel letudtam az én részemet ebbe az egészbe, és tudom, hogy a többi már nem tőlem függ. Jó, tegyük fel, hogy visszautasít. Azt hiszi, hogy képes egyedül. De már tudod előre, hogy biztos el fogsz késni. Mit csinálsz ilyenkor? Abszolút. Az idő, legelső gondolatom az, hogy az idő nem az enyém. Tehát ő a Jóistennel kell elszámoljon, avval az idővel, amit nem úgy használ fel esetleg, ahogy én úgy gondolom, hogy fel kellene használni. Tehát ne akarjam én elítélni az Isten előtt. Így van, és ne akarjak ráerőltetni bizonyos dolgokat. Ugyanakkor nagyon sok tapasztalatom van, tehát rengeteg tapasztalatom ilyen irányba, hogy későn indultunk. Én nyugodt maradtam, abszolút. Jó helyre voltál kapcsolódva. Abszolút jó helyre voltam kapcsolódva.
kivártam, és azt mondtam, hogy Istenem, te tudod, az életemet te szervezed, én megígértem, hogy akkor ott leszek, de a többi a te dolgod. Te látod, hogy nem rajtam múlt ez az egész, és te kell megszervezzed ezt a találkozót. És ha hiszed, ha nem, minden esetben késett a másik személy. Tehát én ott voltam időben. Annak ellenére, hogy nem időben indultunk el itthonról. Tehát nem rajtam múlt, a Jóistenre bíztam, és ő tökéletesen intézi az életemet. Azelőtt, mielőtt ez a szemlélet meg lett volna neked, másképp voltak a tapasztalatok. Abszolút. A kettő között a következményben látszódott, hogy jó is volt, vagy melyik helyzet volt igazából jobb? Az, hogy mérgelődve valahogy elérsz, és akkor dúlfulva ott ülsz, és mérgelődsz, hogy lehetett volna hamarabb eljönni, és a második esetben pedig nyugodt tudtál maradni, mert letetted az Isten kezébe a helyzetedet, és a Jóisten úgymond megajándékozott egy nyugodtsággal, és ő rendezte a dolgokat, hogy mégse késtél el. Így van. Tehát a kérdés az, hogy mi is a stressz. Tehát a stressz az mindig egy olyan helyzet, amikor én akarok kontrollálni egy olyan helyzetet, vagy az időt, ami nem tartozik rám. Tehát nincs az én kezemben. Hát ezzel küszködik mindenki. Innen jön a stressz. Tehát valami olyat akarok kézbe tartani, ami nem az én dolgom. Jó, és akkor megint gyakorlatiasan beszéljük meg, hogy lehet megoldani, hogy ne legyen stressz az életünkben, vagyis vannak olyan esetek, amikor váratlanul történnek dolgok. De hogy mész azon át, mi az a gondolatmenet, amit magadnak le kell tisztázzál, hogy egy ilyen váratlan helyzetben nyugodt tudjál maradni? Sokszor becsapódok még most is. Tehát sokszor kerülök olyan élethelyzetbe, hogy egy feszültséget érzek magamba, belekerülök egy olyan helyzetbe, ki van az az út már olyan jól taposva, és próbálom én megoldani, de amikor észreveszem magamon a nyugtalanságot, és észreveszem azokat a jeleket, amik a stressz helyzetbe jelentkeznek, Például a te esetedben? Például gyomrom összeszorul, vagy idegesség állapot áll be, vagy nyugtalan vagyok, vagy leizzadok, vagy felgyorsulok. Tehát akaratom ellenére észreveszem, hogy kapkodok. Tehát mintha én kellene a másik helyett behozzam azt a lemaradást, vagy azt az időt. És olyankor választási lehetőségem van, természetesen. Tehát olyankor mehetek előre ugyanabba a feldúlt lelkiállapotba, vagy Istenhez fordulhatok alázattal, és bocsánatot kérek, hogy Istenem, megint be voltam csapva, de én veled tartok, mert biztosabb melletted, jobb veled haladni. Jobb átadni az irányítást neked, ne akarjam én az én kezembe venni. Úgyhogy ezek a gondolatok, amivel ilyenkor úgymond helyre tudom tenni magam, vagyis ellenőrzöm azt a gondolatot, hogy mit csapott be, hol dőltem be egy hazug gondolatnak, hol voltam becsapva, és akkor ezt a gondolatot egy igaz gondolattal kell felcseréljem. És gondolom, hogy akkor ezek azok a kérdések, válaszok, amikor letisztázod magadba, ami által egy stresszes helyzetben vagy a másiktól függetlenül meg tudod őrizni a teljes nyugalmadat. Ez így van, ez így működik, és ha hiszed, ha nem, amit 36 év alatt nem sikerült elérni apuval, azt evel, hogy én nyugodt maradok, és teljesen átengedem a Jóistennek az irányítást az életünk felett, apuval időbe indulunk mostanában. Hogy ez hogy működik, nem tudom, vagy hogy működött, de ő az, aki készen van időbe. Éppen fel akartam tenni ezt a kérdést, valaki intézte az én irányomban.
azt kérdezte, hogyha rálép erre a Jóistennel való kapcsolatra, akkor erre az ösvényre, vele való járásra, igen, akkor mire számíthat? És én úgy hirtelenjében csak annyit tudtam mondani, hogy hát a problémák meg lesznek, de nem mindegy, hogy mész át rajta. Te mit mondanál egy ilyen kérdésre? Milyen választ adnál? Nincs garancia, hogy a másik megváltozik. Tehát ott van a lehetőség, de nincs garancia. Jézus itt járt a földön, és nem minden tanítványa követte. Tehát volt olyan tanítvány, aki elutasította. Júdásra gondolok. Tehát nincs garancia arra, ez nem egy recept, hogyha ezt betartod, akkor biztos az eredmény. De abban tudom biztosítani, hogy tehát személyesen az én részemre, ha rálépek erre az útra, akkor én megtalálom a belső békét és a nyugalmat. Körülményektől függetlenül. Tehát nekem lesz sokkal könnyebb az életem, ha a másik nem is változik meg. Én tudom teljesen másképp kezelni a szituációkat és a helyzeteket. És ez meg tudsz maradni, békés tudsz lenni ugyanazzal az emberrel való kapcsolatodban. Igen. Sőt, a szemlélet nem a negatívjaira fogsz összpontosítani, hanem inkább arra fogsz gondolni, hogy mibe tudnák én neki segíteni. És akkor ezáltal egy igazi segítőtársság tudományom. Igen. Jó. A másik kérdésünk, ami felmerült a beszélgetésünkben, haza akartál költözni, hazaköltöztünk, amikor apu visszament a rövid látogatása során, jöttek a problémák, egyik gond a másik után jött. Nagyon sok ember felteszi ezt a kérdést, hogy jó létemre se nem csinálom ezt, se nem csinálom azt. Jó létemre miért érnek rossz dolgok? Mi a válaszod erre? Hát ez a jó egy kicsit sánti. Emberi szemszögből. Tehát emberi szemszögből, igen, van egy ilyen kifejezés, hogy hogy a jó emberekkel miért történnek rossz dolgok. Pontosan. Ez egy ilyen emberi kifejezés, igen, van ez a kérdés. Na most, ha igazából a rossz dolgokat vizsgáljuk egy kicsit közelebbről, visszatérek az első programra. Otthon vagyok, 2 gyerekkel, tél van, elromlik a fűtés, elromlik a vízpompa, nehézségekbe ütközök. Miért történtek? Csak úgy véletlenül? Ez a kérdés. Hát, ha rendbe teszed a gondolataidat, amit beszéltünk most nemrég, akkor tudjuk, hogy semmi nem történik véletlenül. Abszolút. Az Isten megvizsgálta, és a javamra van. Így van. Tehát én most visszatekintve 100%-osan alá tudom írni azt, hogy engem a Jóisten akkor azokkal a helyzetekkel, azokkal a dolgokkal készített valamire. Tehát így lépcsőről lépcsőre mondhatnám, lépésről lépésre egy még nagyobb próbára készített elő. És akkor nem értettem. Ha értettem volna, nem kellett volna annyi szenvedésen keresztül menni, de annak is megvolt a helye. De nem voltál úgy, hogy mikor jött a próba, akkor feltetted a kérdést, hogy Istenem, miért ér ez a csomó minden? Mert én sokszor jártam úgy, hogy mikor valami jött, az első reakcióm az volt, hogy ez most miért történt. De utána egyből letisztáztam, miután megismertem ezt az evangéliumot, ezt a jó hírt úgymond, az új szemléletet, hogy a javamra van, és ha ér, akkor higgyem el, hogy van is erő hozzá biztosítva Jóisten részéről, és át tudok menni rajta. Így van. Én akkor még abszolút nem ismertem ezt a fajta gondolkozási módot, és de lévén nagyon egy küzdő személyiség, Kutató. küzdő, tehát fizikailag
megharcolni a nehézségekkel 14 éves koromtól, hogy árván maradtam. Tehát én nem ismertem azt, hogy valami lehetetlen, valamit nem lehet átélni. Vagy Szerintem valamit... erre nevelted magad. Így van. Tehát, hogy fizikailag nem volt olyan élethelyzetem, amin ne vágtam oda keresztül magam. Tehát, hogy oda jutottam, hogy nem baj, mert megoldjuk. Ezt is megoldjuk, azt is megoldjuk, azt is megoldjuk. És ahol nem tudott a Jóisten célt érni velem fizikai síkon. Tehát én erre a következtetésre jutottam most, hogy jöttek a fizikai problémák. Megoldottam. Semmi gond nélkül. Fel sem tettem a kérdést, hogy miért jön. Értem. Tehát nem is gondolkoztam el rajta. Oké, ez van, jó, jöhet a következő. Tehát ez is kipipálva, az is kipipálva, az is kipipálva. Nehéz volt, de utána a port leráztam magamról. Tehát, hogy egy ilyen kemény, mivel nagyon sok mindenen átmentem már eddig, tehát mikor kimentünk Amerikába, ott is rengeteg fizikai nehézség, probléma, ezeket már úgy megszoktam eddig. Úgyhogy nem jelentettek nekem lelki gondot a fizikai problémák. És akkor említetted, hogy a Jóisten fizikai úton nem tudott meg elvezetni arra. Áttért lelki problémákká? Abszolút. Meg szeretnéd osztani, hogy mi történt? Igen, is volt? Tehát a lelki gondok, tehát nekem a legfontosabb az lett volna az életemben, ha egy zökkenőmentes házasságom van. Tehát erre vágytam, egy stabil család, egy zökkenőmentes házasság, ez jelentette volna nekem a földön a mennyországot. Mit jelent zökkenőmentes? Mit értesz te az alatt, hogy Hát a zökkenőmentes az nem a kicsi koccanásokra értem, hanem úgy, hogy lelkileg találd meg azt a társat, aki téged meg tud érteni, és aki ott van neked mindig, amikor szükséged van rá, és minden helyzetben egy segítőtárs. Tehát igazából kerested a férjedben azt, hogy legyen az a társ, akinek a vállán úgymond elmondhatod minden gondodat, Abszolút. meg is hallgat, tanácsot is ad, és talán még segít is a problémákban, amikvel küzdködsz. Így van, és maximálisan hűséges. Tehát ezekre érted zökkenőmentes. Így van. Okay. Jó, csak hogy tisztázzuk le, azért akartam, Nem az apró koccanásokról beszéltem, mert azok minden házasságban vannak. De azért nagyjából van olyan házasság, ahol ez úgy nagyjából összejön. Igen, ahol jól egyeznek a igen, társak. megértik egymást, kiegyenlítik egymást. Tehát az egyik ilyen, a másik olyan, de ugyebár simán megy a házasság, mert kiegészítik egymást. Jó, ez nem volt meg. Mi történt? Lelkileg elkezdtél hanyatlani, vagy hogy élted meg? Hát visszatérek oda, ahol az első programban abba hagytuk, tehát amikor pokollá kezd válni az élet, és ez nem feltétlenül a fizikai gondokra terelhető vissza, tehát nem arra gondolok, amikor ezt kezdem aláhozni, hanem egyszerűen 24 órából a 24-et együtt voltunk, és akkor kezdtem rájönni arra, hogy idegenek vagyunk egymásnak. Tehát nincs ideje rám, nem akar meghallgatni, Gondolom, nem szakít időt. Feltűnt az is, hogy nincs közös témátok se nagyjából, mert mikor egy helyre be van zárva az ember 24 órát, akkor... Nem jutottunk addig, hogy témánk legyen. Tehát nem nyitott a beszélgetésre egyáltalán apu. Tehát nem jutottunk el odáig, hogy valamiről, hogy nem találunk ilyesmi, nem jött szóba, mert egyszerűen hárított. Tehát nem adott időt erre.
ez megtörtént. Te süllyedtél lennebb. Így van. Próbáltál barátokat keresni, azok pótolják ezt az űrt az életedben. Nem tudták kielégíteni. Mi Nem. is kezdtünk nőni. Hogy ment tovább a történet? Hogy volt a történet? Te hogy emlékszel? Hát én arra emlékszem, hogy veszekedés volt folyton, Így van. konfliktus volt a családban. És mi volt a veszekedés, ha emlékszel még? Hát, mikor nagyobb voltam, akkor azt, hogy talán olyanok vagyunk, mint apu, az időnket nem tudtuk beosztani. Ez volt az egyik. Amikor kisebb voltam, ha jól emlékszem, az volt, hogy apura nem lehetett számítani. Igen. Akkor gyerekként nem értettem, hogy igazából mit jelent ez, hogy nem lehet rá számítani. Annyit elmondok most, hogy mikor oda nőttem, akkor mi jó kapcsolatba kerültünk. Úgymond lettem egy beszélő társad a problémákban, amikor szükséged volt egy barátra, akkor én voltam az, aki oda nőttem, és leültem veled beszélgetni. Így van. Emlékszem, hogy sokat küzdöttél gondolatokkal, nehézségek voltak. Aput nem értetted meg, hogy lehet valaki annyira... Nem törődöm. Igen, meg hidegen kezeli a családot, és másra mindenkire ideje volt. Ez volt az a dolog, ami volt mindig a probléma. Én így emlékszem ezekre a... Igen, nagyjából így van. Hát az elvárások, ha visszatekintünk, akkor óriási, amit azt mondtam, hogy minden nőnek ezek az elvárásai igazából, nem egy irreális dolgokról beszélgetünk itt, okay? És ide jön, amelyekkel visszatérünk. Tehát nem egy olyan dolog, ami emberileg nem számítható, nem lehet rá számítani. Tehát mindenkinek ugyanezek a problémái, minden nőnek. Nem tölt elég időt a családdal, nem neveli a gyerekeket, nem játszik a gyerekekkel. Ha valamit szeretnék, vagy valahova el szeretnék menni, neki soha nincs ideje rám. Mindenki másra van, mindenki más sokkal fontosabb, és én ott maradok az elvárásaimmal. Tehát ez az a lelki sík, ahol az üresség, vagyis a lelki üresség, mikor fellépik, akkor azt pótolni kellene valahonnan, valakivel, mert egyszerűen ezeket a lelki szükségleteket be kell tölteni. Ezt nem lehet anélkül élni. Ezért van annyi vállás is, mert azt gondolja az ember, hogy ha vele nem ment, akkor a következőben. Abszolút. Az emberek nagyon be vannak csapva ilyen területen, mert azt képzelik, hogy a másik személyben biztos meg lesz az, ami nekem a szükségletem, ahol nekem üresség van a lelkemben. Nálunk is volt ilyen helyzet, nem egyszer akartál elválni aputól, meg hagyni. Mi az, ami az életed folyamán, mi történt? Menjünk tovább a történetünkben.